with the ball. What a goal! When she went on court, she would pull off some goals and you'd go, I've not seen that before from her. I've not seen that before from any player. Gervitz. Nekem nagyon-nagyon fontos volt az, hogy akik kijönnek szurkolni, azok jól érezzék magukat, és úgy távozzanak, vagy úgy menjenek el a csarnokból, hogy láttak valamit, és azt a mindenit, hogy na, ma is valamit láttunk. Estamos hablando de una de las jugadoras más grandes de la historia del balonmano. Görbic Anita vagyok, volt kézilabdázó, jelenleg a Győri Audiato Kc-nak az elnöke vagyok. She was not the biggest and the strongest player on court, but she had incredibly good footwork. It was intelligence, it was pace and great vision. Oh, beautiful play. Cuando llegué aquí y empecé a entrenarla, me di cuenta que estaba enfrente de una jugadora distinta a todas las anteriores que había entrenado. Y la capacidad de hacer cosas con el balón que no había visto nunca antes, ¿no? Ni siquiera a muchos de los jugadores con los que yo había jugado anteriormente. Number 13. Well, Anita Gervitz comes on to the acclaim of the crowd. And Gervitz hits the mark. Általában azért én nagyon-nagyon szerettem a férfi kézilabdát követni és nézni, úgyhogy általában minden olyan trükkös megmozdulásom, ami így a pályafutásomban a maradandót mutatott, vagy alkotott akkor, vagy alkottam vele, azt általában férfi kézilabdázóktól. Számomra a 2003-as világbajnokság nagyon-nagyon jó emlék, hisz azt lehet mondani, hogy akkor robbantam be igazán. Úgyhogy az, hogy úgy sikerült a vége, az sajnos szerintem sokaknak emlékezetes, ugyanúgy nekem is emlékezetes maradt. In the final, they were very much favourites to win it. Leading France by 7 goals with 7 minutes to go. They took their foot off the accelerator and France reeled them in. And going into the last 10 seconds, you still thought Hungary are going to do this. They had possession. They resumed after a team timeout. Gerbic lost the ball. The French went on the fast break. Gerbic tracked back very fast to cover, fouled the player on the line and gave away a penalty, and also got a red card in that process. France scored that penalty, they levelled the match and went on to win the World Championship in extra time. I will always remember the sight of Anita Gerbic walking off court. She looked utterly dejected. She was dumbstruck, as the whole team were. They couldn't quite understand what had happened. Minden szezont és minden edzés kezdetre én úgy mentem neki, hogy mindent meg szeretnék nyerni. És így is dolgoztam.
she went on to become one of the absolute stalwarts of the team, you know, and became one of the big names of Hungarian handball after that. Görbic. Well, that's special. Third goal for Görbic. Görbic. Well, she's trying. She's got it all together now, and 3 goals in succession. The pressure on Győr and Anita Görbic in particular to win the Champions League must have been enormous, because they got to the final so often and then stumbled at the last step. In 2012, Győr came so close to winning the Champions League. They lost it on away goals to Budućnost Ostens, but 1 year later they had another chance, and this time they were up against Norwegian powerhouse Larvik. Lambrot Martin érkezésével azért egy teljesen más lendületet adott a csapatnak, teljesen más koncepcióval készültünk az egész szezonban. Fue más un trabajo, creo yo, mental que el deportivo. Sarokba, most kapja a labdát, Görbic, igen! 2-0! Con la experiencia negativa de las finales anteriores, yo creo que los que nos dio la posibilidad de ganar esa final, no con relativa facilidad, pero sí con solvencia. Görbic, ezt blokkolják, de Löke fogja meg. Löke, ezt is belövi. Görbic selez, és teszi be Lökének. Hát ez is gól. Megy az idő, és Görbic Anita. Kellett egy spanyol tréner, és kellettek ezek a társak. Belövi a 7-est. Belövi. Ez megvan! Megvan! Vége a meccsnek! Megnyerte a győri csapat, ahogy Ambros Martin kérte ezt a mérkőzést is. Hihetetlen felemelő érzés volt, és hát tényleg elmondhatom, hogy emlékszem és hallottam, ha ezt így lehet mondani viccesen, de hogy tényleg egy nagy kő esett le a szívemről, hogy az elmúlt években a rengeteg elvesztett döntő, és amennyi munkát belefektettünk abba az évbe, vagy az elmúlt években, és hogy akkor úgy eljött az a pillanat, hogy na végre sikerült. Görbic Anita felemelte a kupát, és hát lehet, hogy ő kétszer, ugyanúgy, ahogy a 7-eseket nem lövi egyformán, nem is emeli fel egyformán a kupát, ezt mutatja meg nekünk. The Champions League win in 2013 was a real big turning point for them, because they went on to win it another 4 times after that. Straight to a Vardar player, chance for them, 10 seconds left to draw level. Andrea Lekic into Canada, saved! On a rebound claim, Eva Kiss makes the save, and the 2018 Women's EHF Champions League winners are Győri, Audi, Eto, KC. Mindegyik BL győzelmem egy csodálatos és nagyon-nagyon különleges számomra. 4th title in total for Győri, Audi, Eto, KC. 2nd in a row for them. De amire a legbüszkébb vagyok az az, hogy anyaként újra a legmagasabb trófeát el tudtam a csapattal érni. Arra nagyon-nagyon büszke vagyok, és büszke vagyok arra, hogy ezt a fiam kint személyesen látta.